akkor én rám nézzük. Ja, rád kell nézni. Csak annyit várjál, belelógatva állod a képben. Így. Akkor erre fordul? Így egy picikét, így tökéletes. Jó. Így. És csak arról beszéljen, hogy milyen ezek digitális képek, és hogy milyen technológiával csinálod őket, mennyi ideig tart egy képnek a elkészítése kb. Körülbelül egy ennyi. Oké. Már kezdhetem? Ezek mind digitális képek, és úgy szoktam készíteni, hogy egy tableten rajzolom föl a csíkokat, és átmegyek a csíkokon színekkel. Szoktam kezdeni fekete-fehérrel, és utána átmegyek a fekete-fehérrel, mondjuk a színnel, és úgy lassan elkezdenek alakulni a képek. És ezek a nagyobbak itt, ezek néha ilyen 5-6 órát szoktak tartani. Attól függ, hogy mennyi szín van benne, vagy hogy meddig, hogy milyen kis ilyen alakok vannak benne. Sok időt tart, de a végén nagyon szépen jön ki, a színek nagyon szépek, erősek. És szerintem ez pontosan olyan nehéz, mint a rendes festmény lenne, de a végén nagyon jól alakul a festmény. Ez jó?